Elsőként a vendég a piros sarokba szólítom a Szentendrei Sportegyesület versenyzőjét, tehát 63,5 kg-ban, K1-ben, 3x3 percben érkezik a piros sarokba Albrecht Péter! Tehát a piros sarokban Albrecht Péter! Ellenfele pedig a PTF az LFC versenyző, tehát pécsi versenyző. A kék sarokba szólítom és érkezik Sárdi Tamás! Sárdi Tamás! Vakó világkupon második helyezett, OB második helyezett, Vakó OB K1 szintén második helyezett, és Vakó OB 2010-ben első helyezett. Tehát Albrecht Péter és Sárdi Tamás. Szorítóból. Következik az első menet. Jobb kész fölmaradt, Peti, jobbra lépünk föl. Eljövök róla, Peti. Balra le. Azaz. Úgy és balra tovább. Balra, Peti. Azaz. Kezed, jobb kezed fölmarad. És úgy van. Lehet lassan a test is majd, ha úgy érzed, csak gyere le. Azaz. Ez az, és leforogsz, úgy van. Leforogsz, nem vagy teres. Jobb kész föl. Jobb kész föl. Azaz. Alatta megyek. Azaz. Úgy és el onnan. Balra, Peti, balra. Erről van szó, Peti, balra. Gyerünk, zárklasztodják, jobbról. Tomás! Azaz! Úgy van, alul, előző. Azaz, és elonnan, ez az, erről beszél. Előre is, Peti! Jobb kész fönn. Kész! Úgy van, Peti. Balra, elforog a kötéről. Másik irányba, azaz. Belső top, figyelj. Felénél vagyunk, Peti. Felénél vagyunk. Felütünk. Hajrász, Putti! Jobb kész, Peti. Erről van szó, Peti. Nagyon szép, Peti. Elmozog róla, nagyon jó. Hajrász, Putti! Jobb kész fönt a tempóba. Alul kezdünk. Jobb lábbal. Alul, jobb köré. 1 perc van, Peti. Ez az, Jobb kéz
Stop! Egy a bal tértest. Erről van szó. Gyerünk, kezdve, Tomi. Hogy? Gyerünk. Test, hátsó test. Úgy van. Nagyon szép. Nagyon szép. Jobb kéz fölmarad, Peti, jobb kéz fölmarad. Úgy van. Kontrátok meg. Úgy van. Menj utána vissza. Úgy van. Ez az, Peti, nagyon szép. Fél perc van, Peti. Úgy van, nagyon jó. Jobb test, kéz. Jobb test. Úgy van. Úgy van. Azaz. Oké, 10 másodperc van, Peti. Jobb kéz, test. Jobb hátsó kéz, test. Úgy van. Többet verj alá ballal, jó? Jó? Ballal, baltér, dolgozó, baltér, jó? Jössz, ballába. Oké? Több hosszú egyenes tüské, akkor jön be, akkor mindjárt verjük ezt. Balláb, messziről, jó? Mert balláb rá, du. Oké? Jobbra meg zárd a szöget, ne tudjon erre elmenni. Úgy és onnan dolgozol rá. Oké? Mindig erre forog el, és innen zárod. Innen zárod, és onnan dolgozol rá. Oké? Szorító volt. Török között, Feri. Következik a második menet. Jobb kőjét, Tom Peti, ami messzire volt. Azaz! Jobb, fönn maradnak a kezek. Melózó. Azaz! Jobb kéz, Peti! Jobb kéz fölzel! Viszont alá tom! És kézzel fejezzük be. Hogy? Eda! Kézzük elő jobb kézzel! Szurkálj! Top, rúgjunk már tombot! Úgy van! Ez az! Nagyon jó, Peti! Jobb Peti! Úgy, haza! Nagyon jó, kézzel fejezzünk be! Nagyon jó! Kéz, tomb, kéz! Hopp! Kéz! És kézzel megyünk! Haza! Fönn a kéz, jobb kéz, fönn van! Fönn marad a jobb kéz, úgy van! Azaz! Felénél vagyunk! Blokkoljunk be! Azaz! Úgy van! Úgy van! Szúrják közbe egyenesekre! Úgy van! Úgy van! Ez a jobb kéz fönn, jobb kéz fönn! Test, de szép volt! Kezdjünk el dolgozni, Peti! Jobb kéz fönn, Peti! Jobb kéz fönn! Egy perc van! Gyerünk, Peti, gyerünk! Alárugunk, alá megyünk! Azaz! Nagyon jó a tér, Peti! Nagyon jó a tér! Húzza a lábát már! Peti, ez az! Rúgjunk meg! Peti, rúgjunk már! Hol van, Peti? Horgok! Gyerünk! Ez az! Jó! Úgy van tovább, fél perc van. Jobb kéz fönn marad, azaz! Jobb kéz fönn marad! Lépjön vissza tempóra, azaz! Jobb kéz fönn! Rúg! Peti, rúg! Rúg! Nagyon szép, Peti, fönn a kéz! Ez az, gyerünk vissza! Hogy van? Nagyon szép, Peti!
Fönn a kéz! Fönn a kéz! Jó van, többet kell jönni ballal. Szombatok nagyon jó. Jó, többet szurkál jobb kézzel. Jobb kéz szurkál, bám, bám. Jó, bám, bám, és próbáld fejleszteni, de előgelni. Jó? Jó, többet szurkál jobb kézzel, többet szurkálsz jobb kézzel, ballal versz alá, jó? Meg megrád balcsokot, és a bal láb, jó? Többet szurkálsz. Szorítóból. Következik a harmadik menet. Levegő, Peti, kézzel dolgozok. 1 perc van. Gyerünk, Tomika, Gyerünk, Peti! Nagyon jó. Peti, kezdjél! Kicsit, itt a végén. Kezdjük alul! Gyerünk, Tom alul! Törjük, belső Tom! Térdet rá, Tomika! Azaz! Dobtérdet is használjuk! Gyerünk! Gyerünk! Nagyon jó, messziről teljes a messziről szépen, Tomika! Elfárad! Most meg! Gyerünk, Peti! Jobb kéz fönt, Peti, jobb kéz fölze! Na megint. Semmi baj, Peti, semmi baj! Ez nagyon jó meccs volt. Meg kell lenni neki. Albrecht Péter és Sándi Tamás. Ne vegye le.
akárki is legyen a győztes, mind a ketten meghajtották. Leider Rihárdot kérem, hogy fáradjon föl a ringbe, ő fogja átadni a győztesnek a díját. Nagyon sokat találtam. Ami megérkezik a bírák döntésre, és szerintem mind a két versenyzőnek egy nagy tapsot, mert egy nagyon komoly, nagyon szoros, nagyon jó meccset látunk. És megvan a vége. A bírák egy kicsit máshogy látták, mint ahogy én mondtam. 3-0-ás, egyhangú pontozással győz a kéksarokon Sárdi Tamás! Azt gondolom, hogy Albrecht Péter is megtett mindent, neki is jár a taps. De ennek a mérkőzésnek itt és most ma este a győztese Sárdi Tamás!